A reflexológia alapelve, azon alapszik ez a tudomány, hogy a testünkön van egy csomó olyan terület, amit hologramnak neveznek, amely tartalmazza az egészet önmagában. Erről van is egy ilyen kis mondás, hogy minden bennem van, és én mindenben, egy vagyok a világ mindenséggel. Ezt jelképezi az is, hogy akár a fejünkön, a skalpon, akár az arcunkon, akár a szánkban, a nyelven, de még a fogsorunk is maga egy kivetülés. A fülünkről nem is beszélve, hogyha megnézzük a fület, ez egy fordított magzat, pontosan azt ábrázolja, ahogyan annak idején az anyaméhben feküdtünk és pihentünk, és ugyanúgy itt a fej, a gerinc és a belső szervek megjelennek rajta. A tenyéren ugyanúgy, a gerincen, aztán az úgynevezett headzónákon, a törzsön, és az egyik legjobban hozzáférhető és kezelhető részen, a talpon megjelennek ezek a kivetülések. A talpon ezt úgy hívjuk, hogy homunculus, vagyis megjelenik rajta az egész emberi test, hogyha úgy igazán megnézzük, a lábujjak a fej és a vállmagasságáig, aztán a talpnak a közepe az a medencéig, és az alatta pedig a nyirokszervek és az alttesti szerveknek a kivetülése tapintható és található meg a talpunkon. Szerintem fantasztikus, hogy a természet úgy alkotott meg minket, hogy mindjárt nyomógombokat is elhelyezett ahhoz, hogy jobban legyünk és tudjunk magunkon, illetve egymáson segíteni. Úgyhogy mindenkinek javaslom, hogy próbálja ki a talpmasszást. Sziasztok!